Igen. Jó. Annyira rendetlen volt, hogy minden is szól szól. Úgyhogy mielőtt elkezdenénk keresgetni, akkor addig azt mondja, ott például az ágynak mentél. Az egy ágy? Igen. Ja, ez ágy. Igen. Nem dolgok. Valamit már találtam. Én már nagyon sok mindent. Igen? És? Itt például Jó. be lehet hajolni. Ja, itt van. Itt van szennyes, hogy ezt szedjük össze, hogy ne legyen. És kova? Majd mindjárt mutatom a hangot. Ja. De jó fele jó. És köszönjük a játékot. Hát ahol most vagyunk, ez az Ability Park. Ez egy elég bonyolult és elég komplex program, elég sok rétege van. Alaphelyzetben ez egy fogyatékosokat bemutató vidám park, vagy tematikus park, akárhogy fogalmazzuk, aminek van egy képzési része, tehát az, ami mondjuk például mögöttem is látszik a jelnyelvi résznél, ahol jelnyelvet oktatnak valamilyen szinten, legalábbis az alapokat megismertetik, és annak függvényében, hogy ki a célközönség, ki érkezik, ez a képzési program tud változni. Tehát alaphelyzetben általános iskolákat, középiskolákat és családokat fogadunk, de képesek vagyunk arra, hogy ugyanezzel az eszköztárral, amivel rendelkezünk, ezzel adott esetben mondjuk szakmai képzéseket bonyolítsunk le építészeknek, szociális munkásoknak, pedagógusoknak, bárkinek, akinek az életében előfordulhat fogyatékos emberekkel való együttműködés, vagy valamilyen területén az életnek ő segítséget tud nyújtani a fogyatékos embereknek azzal, hogy a saját szakmáját jól végzi. Nálunk alapvetés, hogy a játékok jelentős részben a fogyatékos emberek által vezetett játékok, ők mutatják be a saját fogyatékosságukhoz kapcsolódó információkat. A feladat egyrészt a saját fogyatékosság, itt a saját fogyatékosság megélésének bemutatása, tehát mindaz a folyamat, amivel el lehet fogadtatni társadalmilag a fogyatékosságot. A hozzátartozó eszközök használatának bemutatása. Azt gondolom, hogy ez egy alapvető különbség. Nagyon sok program indult az elmúlt években, ami megpróbált a fogyatékosokkal kapcsolatban, iskolákba, bárhol bemutatni fogyatékosságot. Mi azt gondoljuk, hogy nagyon sokszor próbálták ezeket a programokat abba az irányba vinni, hogy milyen beleérezni a fogyatékos ember helyzetébe. Én azt gondolom, hogy ha beleérez valaki a fogyatékos ember helyzetébe, attól nem biztos, hogy jól fog segíteni. Ha megtanulja azokat az eszközöket használni, amit a fogyatékos ember használ, akkor sokkal jobban segít. Tehát mindig arra igyekszünk, vagy arra törekszünk, hogy az, amit bemutatunk, annak van egy köznapi felhasználása, ami bemutatható, értelmezhető a fogyatékos emberek élete szempontjából. Mindig van viszont egy elemeltsége, tehát egyfajta játékká transformáljuk, egy olyan játékká próbáljuk meg alakítani, amiben megmutatjuk azt, hogy ezeknek a használata az egy szabályrendszer szerint történik, és a szabályrendszer ismeretében te ugyanúgy képes vagy segíteni, ugyanúgy tudod egyformán értékelni azt, hogy egy fogyatékos ember mit csinál, vagy te mit csinálsz. És talán lehet arról beszélni, természetesen mondjuk a lépcső, a szűk átjáró, vagy a rossz irányba használt ajtónyitás, azok mind-mind olyan befolyásoló tényezők, amik már függetlenek attól, hogy te vagy tehát egy mozgássérült vagy egy nem mozgássérült ember használja az ott helyzetben a környezetet, a kerekesszékben közlekedve olyan nehézséget jelent, ami építészetileg kell megoldani.